Ez a szobor Baksis Tibor fafaragó alkotása. Jödében áll a nemrég átadott alkotóházzal szemben. Az élet úgy hozta, hogy a település hozzájutott egy ingatlanhoz. A történet további részét Filamella Tibor polgármester meséli el. Ezt a házat úgy kaptuk ajándékba innen elszármazott hölgytől, és hát elkezdtünk gondolkodni, hogy mire tudnánk hasznosítani, milyen célról tudnánk hasznosítani a településen. De hát ugye tájház, faluház már nagyon sok településen van. Azt jött az ötlet, hogy a faluban van egy 4-5 amatőr művész, és úgy gondoltuk, hogy ilyen, hogy helyi alkotók háza még nincs. Tehát renováltuk, rendbe raktuk, társadalmi munkában nagyon sok időt fordítottunk rá, és így jött a lehetőség arra, hogy a helyi alkotóknak, helyi amatőr művészeinknek itt tudtunk biztosítani egy kiállító helyiséget. Az alkotók között van tojásfestő, fafaragó, festő, és van olyan is, aki cégtáblákat gyűjt, de erről majd kicsit később. Az imént látott faszobor alkotója Baksis Tibor úgy gondolta, hogy egy ilyen tárlathoz különleges témát kell keresni. Azt tartja magáról, hogy a fa találta meg őt, és nem fordítva történt. Ez 1970-es évekre megy ez vissza, hogy egy favágás közben még fiatal voltam, mégis találtam egy diófát, ami kívül el volt rohadva, és belül meg a diófának van az a klasszikus fekete-sötét része. És azt elkezdtem kezdetleges vésőkkel kibontani magát az eredetét, hogy az mit ad ki. Ebből évek folyamán van egy kis non-figuratív kis kollekcióm, de gyakorlatilag innen indult az egész, és utána a többi az, mint egy szakmunkás, tudatosan tanultam a domborúják meg az fafaragásnak az alapjait. A toldi az abból, az is egy érdekes következmény. A 20 éves korom óta tervem volt, hogy a Michelangelo Dávidját kifaragom. És a lányom, aki a legfőbb kritikusom is, és társalkotó rajz területén a toldinál, azt mondta, hogy hát miért azt akarod, azt már megcsinálták, csináld meg a toldit. És sokáig, meg még benne is van a bakas listában, hogy egy szoborba, de egy ilyen beltéri, tehát egy elfogadott magasságú szoborba megcsinálom, de az már másolás lesz. És akkor, amikor Tibor felvetette, a polgármesterről van szó, felvetette ezt az egész alkotó háznak az ötletét, akkor elkezdtem, mivel a toldit nem dolgozták föl még így faragásba, elkezdtem az ilosvai toldiával foglalkozni. Gyerekeknek vizuális élményt nyújtson, mert ezután el tudják képzelni a tananyagot is. És egy maradandó dolog, mert igyekeztem úgy megrajzolni a lányom segítségével, neki jobb rajzkészsége van, hogy nem hasonlít, tehát nem vettünk el sehonnan, semmiféle alkotásról mozdulatokat, semmit. Egyedi ez az egész. Most egy egyedi üzlet, a Szent Hubertus legendáját akarom egyedibe földolgozni, ugyanis mindenki úgy látja, hogy a szarvas fönn van, és meghajol előtt a nemes úr a vadász, holott a történet a 13. században úgy van, hogy megölte, és amikor odament, akkor a halott szarvas szólt már neki aranykereszttel az Eva. Most ezt akarom egy teljesen új, ebben a feldolgozásban megcsinálni. Györében néhány évtizeden még élő hagyomány volt a tojásfestés. Filamella Editi gyerekkori élményeit akarta feleleveníteni, amikor neki látott a szokás további etetésének. Nagy pénteken a dédimamám, a nagymamám, az anyukám és a következő generációk együtt írtuk a tojást, tehát én szoktam azt mondani, hogy előbb írtam tojásra, mint füzetbe, és így kaptam egy alapot, ami nálam eléggé megragadt, és felnővén tovább kutattam ebben a témában, bővítettem az addig megismert mintakincset, megtanultam új technikákat, és hát nem maradt ki év minden évben húsvét előtt, egyre korábban kezdem már, és folyamatosan a tojásírás tölti ki a február és márciusi hónapomat. Csak Kárpát-medencei gyűjtött mintákkal dolgozom. Olyan hatalmas a Kárpát-medencei mintakincs, hogy ez egy óriási lehetőség. A nagyon sok mintának tudom a nevét is, a jelentését is.
tehát igen, gyűjtött mintákkal dolgozom. Minden mintának volt jelentése, nem mindegyiket tudjuk most már kitalálni, de nagyon sok mindennek tudjuk a jelentését. Területenként picit eltér a mintakincs, de nagyon sok az átfedés. Tehát van nagyon sok minta, amit szinte a Kárpát-medence minden területén írnak, de van néhány olyan minta, ami jellegzetesen tipikusan egy tájegységre jellemző. Lednecki Anna festményei elsősorban Györéről szólnak. Rettentő jó dolog, hogy a györei lakosoknak meg tudjuk mutatni a művészetünket. Én 2012-ben kezdtem el festeni, a Bonyhádi Képzőművészeti Kör tagja vagyok. Tanárom a Kovács Ferenc festőművész, és hát 8 éve foglalkozok ezzel hobbi szinten, lényegében kikapcsolódás szintjén. Egy kicsit más stílusban festek, mint a mostani festők. Ez abból is adódik, hogy kedvenc festőm Matisse, és rajongok az ő ábrázolásmódjáért és a színvilágáért. Nagyon sok esetben a falumat viszem vászonra, akril technikával dolgozom, akril és akvarell képeket szeretem leginkább. Szeretem a színes képeket, nagyon szeretek templomokat festeni, azért, mert az ég fele mutatnak, és építészeti szempontból is. És akkor érkezzenek a táblák. Cékmány Tibor számára ezek a mindennapi információs eszközök más értéket hordoznak. Neki ezek alkotások. Azt mondja, ez egy darabja a magyar történelemnek. Azért is szedtem nagyjából úgy össze, tehát a táblákat is, hogy a Horthy kortól napjainkig megtalálható azért a gyűjteményben a táblák nagy része. Jelenleg silányabb minőségben dolgoznak sajnos, tehát annak idején azért sokkal szebb és sokkal színesebb táblákat készítettek. Most már ez a matricás tábla van, és ez nem annyira szép már. Mindegyiknek megvan a maga története, az előkerülése, tehát mindegyik valamiért a szívem csücske. A Györei Alkotóház szívesen fogad iskolás csoportokat és érdeklődőket egyaránt. A terv azon túl, hogy legyen még valami, amiért ide látogathassanak az utazók, az is, hogy az iskolások tisztában legyenek a település értékeivel, és tisztelettel forduljanak felé.